Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket. Ha azt mondom Michael Flatley, akkor biztos, hogy mindenki azonnal rávágja ír néptánc és hogy géppuskalábú táncos. Ha azt mondom Fricska, akkor biztos, hogy nem is jut más eszébe az embereknek, hogy valakit meg akarunk tréfálni, de az biztos, hogy nem jut eszébe, hogy magyar néptánc és hogy a világ leggyorsabb táncosai. Hogy lehet-e ezen változtatni, illetve el lehet-e jutatni a fiatalokhoz, hogy a magyar néptánc is lehet olyan divatos, mint például az ír néptánc. Erről is fogunk ma adásunkban beszélgetni vendégeimmel, akiket szeretettel köszöntök. Hát egy rekordert kell most köszöntenem elsőképpen, hiszen Musa Ahmed csapattársával együtt, és még egy harmadik csapattársukkal együtt egy új rekordot állított föl, és hát ti vagytok most a Fricska együttes képviselői, és emellett azért a Gödöllői Táncegyüttesért Alapítvány képviseletében is itt vagytok. Hát gratulálunk ehhez a rekorder eredményhez. Köszönjük szépen. És első kérdésem az lenne, hogy hogyan is jutott ez az ötlet eszetekbe, hogy ezt a rekordot meg kéne dönteni, illetve fel kéne állítani. Az ötlet az nem tőlünk származik, hanem Pap Gergely Bálint és Pap Máté Bence a további két tagja a Fricska Táncegyüttesnek. Az ő édesanyjuk Péter Bence Anikó találta ki, hogy valami olyan dolgot kéne csinálni, egy olyan rendezvényt, ahol saját magunkhoz tudjuk csalogatni a médiát, és fel tudjuk hívni erre a stílusra figyelmet, hogy ez is tud olyan értékes lenni, olyan lenyűgöző, szabad így fogalmazni, divatos, mint egy akárhonnan máshonnan beszűrődő trend. És akkor így jött ez a rekordkísérlet ötlet, aztán utána a megvalósítás útján is elindultunk. Ami vasárnap született, egy hetes éppen a rekord. Nem tudom, ilyenkor hogy történik a hitelesítése egy ilyen rekordnak? Hosszas egyeztetés előzte meg a Magyar Világrekord Szövetséggel ezt a rekordot, és egy 6 hónapos felkészülési időszakon vagyunk túl. Ebből a két dologból tevődött össze, és úgy zajlott ez a rekordkísérlet, hogy szeptember 14-én vasárnap a Gödöllői Belvárosi Napok keretein belül egy gála műsorban foglaltuk össze azokat a produkciókat, amik a Fricska együttes legkiemelkedő produkciói, és itt a gála műsor elejében kíséreltük meg ezt a rekordkísérletet, és ott a helyszínen a Világrekord Szövetség elnöke és a vizsgabizottság hitelesítette. Ami azt jelenti most a rekordot, ha konkrétizálni szeretnék, 1 másodperc alatt csapás, ugye, és mi a másik neve ennek, a lépés, vagy koppanás, leütés? Leütésnek definiáltuk mi, hiszen próbáltunk egy olyan mérőszámot találni, amivel más nemzetközi eredményekhez is tudjuk mérni a saját teljesítményünket, és ugye hát magának a rekordnak az egyik inspirálója a Péter Bence Anikón kívül Michael Flatley volt, ugye, akinek van egy olyan Guinness rekordja, hogy 35 leütést egy másodperc alatt. De az csak a lábával. Csak a lábával, és ezt mi úgy gondoltuk, hogy mivel mi magyar néptáncosok vagyunk, nem ír-steppesek, mi a kezünket is használni fogjuk ehhez a rekordkísérlethez, hiszen mi ilyen motívumokból építkezünk, és ugye, ha az ember egy tánchoz nem csak a lábát, hanem a kezét is használja, akkor ez egy komplexebb mozgás. Tehát ez kondícióban mindenféleképpen fárasztóbb. Flatley rekordja lehet, hogy technikailag egyébként nehezebb, de abban biztosak vagyunk, hogy kondícióban a miénk megerőltetőbb. A számot még nem árultuk el, 1 másodperc alatt 41. Az a csapás. Ahmed volt a legtöbb érvényes találat. Ez majdnem mint egy vívásnál, igen. Igen, és ugye 2 világrekord született, az egyik a leggyorsabb, legtöbb leütés 1 másodperc alatt, a másik pedig a csapatmunka volt. Ez egy új. Tehát ez egy teljesen mind a kettő új kategória egyébként, mivel kézzel és lábbal történő leütésekről beszélünk. De a másik, amit csapatban csináltunk, az pedig, hogy 2 percen keresztül
kívül ütöttük a ritmust, 3-an felváltva, úgyhogy egyszerre csak egy ember leütései voltak számolhatók, ez nagyon fontos. Minden csapás mellen, combon, a testfelületén volt számolható, ezen kívül a kopogások sarokkal, lábfejjel, és összesen 1937 leütést tudtunk produkálni 2 perc alatt. Ez lett a mi világrekordunk, a fricska világrekordja. Van még egy harmadik vendégünk, de azért gondoltam, hogy vezessük föl a fiatal urakat, hiszen szakmabériről van szó, és az én nagy kérdésem Kertész Ottóhoz az lenne, hogy lehet-e egy ilyen magyar rekorddal betörni majd a világ élvonalába? Fog-e valaha is a nemzetközi sajtó akkora hírverést csapni majd ennek a 3 fiatal embernek az rekordjához, mint például Michael Flatleyhez? Én optimista vagyok, és azt hiszem, hogy igen, de ne csak erről a 2 perces rekordról beszéljünk. Egyébként engedjétek meg, és hadd gratuláljak nektek. Többször tátott szájjal figyeltem már a fricska táncosait, és nem tudom a kezem olyan gyorsan összeütni, mikor gratulálok, meg tetszés nyilvántal, ahogy ők ezeket csinálják. Visszatérve az alapkérdésre, kössük össze azzal, hogy ez a magyar néptáncból indul ki. Ha most párhuzamot vonunk ugye a Flatleyékkel, az meg egy ír néptánc. Tehát én azt mondom, hogy ez úgy lehet világhírű, hogyha visszakapcsolódunk ugye a gyökerekhöz, a magyar néptánchoz, és ezek a mozdulatok a magyar néptánc mozdulat sorából mentek át úgymond egy ilyen világrekord mozdulat sorra, hiszen ezeket a csapásszámokat egy koreografált táncba nem lehet beletenni, legalábbis én úgy érzem, tehát ez az extremitása a dolognak, de ha az eredettel összekötjük, akkor ebből ugyanolyan világhír lehet. Talán egy kicsivel nehezebb a helyzetünk, hiszen ha jól meggondoljuk, bármilyen művészeti ágban Közép-Európából, Magyarországról jóval nehezebb a világhír felé törni, mint mondjuk a tengeren túlról, vagy Európa nyugati feléről, de azt hiszem viszont, hogy nem megoldhatlan, hogyha ezt így összekötjük a gyökereket, a néptáncot, és hogy mi nőhet ki a néptáncból, mint világrekord, azzal a tudással, amivel ezzel a 3 fiatal ember bír, de ne hagyjam ki az eredetet megint, és az eredetből 2-nél kapcsolódjak, hogy ez egy családi vállalkozás. Nagyon fontos az, amit az Ottó mond egyébként, hogy vissza kell nyúlnunk a gyökereinkhez, és ebből kell építkeznünk, és tényleg, ha egy nép nem figyel oda a múltjára, akkor nem lehet jövője. A mi rekordkísérletünk alapját alkotta, ez ugye egy cigány táncból vett motívum sor volt, és ez egy autentikus lépés, tehát ez létezik. Ezt mi annyiban turbóztuk fel, hogy felgyorsítottuk. Maga a lépés, azt nem mi találtuk ki, és erre egyébként módszeresen odafigyelünk mindig, hogy amikor magyar néptáncot táncolunk, akkor csak az eredeti figura anyagból dolgozunk, és próbáljuk minél hülyebben tolmácsolni azokat a tánc lépéseket, azt a hagyományt, amit szeretnénk. És a fricska maga a név egyébként, így eljutunk oda, hogy mit is jelképez nekünk. Miért is fricska ez a fricska? Ez az a fricska, hogy tulajdonképpen mi hagyományos, autentikus magyar néptáncot táncolunk, de egy modern köntösbe bújtatjuk az egészet, és a mi generációnak szeretnénk megmutatni a magyar néptáncot, és ahogy Ahmed is előttem mondta, divatossá akarjuk tenni, és új trendet akarunk létrehozni. Úgyhogy szeretnénk hülyek maradni a hagyományainkhoz. Én még ide kapcsolva szeretnék egy pár gondolatot mondani, hogy közösen azt gondoljuk, hogy napjainkban nagyon fontos az, hogy főként a fiatalokat arra buzdítsuk, hogy merjenek kiállni a céljaik mellett, meg olyan dolgok mellett, ami igazán foglalkoztatja őket. Mi is így tettünk a rekord előtt, a rekord alatt, hisz nem valósulhatott volna meg ez a kihívás, és a rekord után is így szeretnénk tovább működni ennek tudatában, ennek szellemiségében, és tehát itt egy küldetést is szeretnénk a fricskával a fiatalok felé teljesíteni.
ha már a fiatalok megközelítéséről esett szó, a ruháról, a fellépő ruhátokról mindenképpen ejtsünk néhány szót, hiszen nem autentikus népi ruhákban léptek föl, hanem kimondottan modern, fiatalos, színes, cipőfűzős fellépést láthattak vasárnap Gödöllőn. Igen. A fricska ugyanúgy felveszi, mint a bejátszásból is lehet látni, és nagyon, nagyon szereti használni az autentikus népviseletet. Itt a legmeghatározóbb dolog volt az, hogy itt másodpercek századai töredékei is nagyon számítottak. Itt egy egyszerű pantalóba, egy öltönynadrágba és egy trikóba táncoltunk. Ez azért volt fontos, mert minél kevesebb volt rajtunk a ruha, annál könnyebb volt ezt teljesíteni, és ez még hozzá tartozott, hogy én Michael Flatley is stepcipőbe csináltuk ezt a rekordkísérletet, méghozzá azért, mert a stepcipőnek az eleje és a sarka vasalt, és ott jobban kialacodott a ritmus, és saját magunk felé is volt ezáltal egy kontroll. Az előbb beleszorult Ottóba a családi kapcsolat. El kellene árulnunk azt, hogy a fiatal urak egyikének édesapja már vendégünk volt. A Jásságból érkeztek akkor vendégeink, és hát ugye a kuratórium elnöke is ehhez kapcsolódóan van most itt nekünk szaktanácsadóként jelen, és hát az alma nem esik messze a fájától, ugye a Jássági Néptánc Együttesnek egyik alapító tagjai voltak édesapádék. Igen, édesanyáddal egyetemen, és hát valahogy így született végül is meg a legfrissebb tánc együttes, a Fricska, hogy voltak elődök. De akkor, ha már a ruhák szóba kerültek, és a néptánc együttes a Jásságból, ott fantasztikus ruhagyűjtemény is van. Nem csak a ruhagyűjtemény, hanem ha visszamegyünk egy kicsit időben, mondjuk a 1990 tájára, amikor is Pap Imre és Péter Bence Anikó, és aztán később kibővítve a csapatból többi táncos is, el tudott már menni ugye Erdélybe, távolabbi magyar lakta területekre, egy zárt területre, a csángók világára, és elkezdődtek a gyűjtések. Elkezdődtek a táncgyűjtések, elkezdődtek a viseletgyűjtések is, a zene és az énekgyűjtés is. Tehát ebből van egy óriási nagy tára a Jásság Népi Együttesnek, és ez a folyamat, ez még ma is aktívan tart, hiszen ugyanúgy Imréjék is járnak ki, Szűcs Gábor, Kocsán Laci, és mondhatnék még több nevet, folyamatosan tartják a kapcsolatot. Na, ebből ered ez a nagy gyűjtemény, és akkor visszatérve Imréhöz és Anikóhoz, tehát ezt a családi vállalkozást úgy értem, hogy sokszor előfordul az, hogy a művészvilágban van egy művész, aztán van egy gyermeke, és mit tapasztalunk, nem tudja hozni azt a produkciót, azt a színvonalat, amit mondjuk az eredeti, aki elkezdte. Na itt hála Istennek ez fokozódott. Tehát elkezdték Jászberényben, és megalakult 71-ben Imre vezetésével a Jásság Népi Együttes, aztán kialakult nagyon-nagyon sok csapat, majd erről lehet, hogy lesz mód, akkor beszélek, és a családban jöttek a gyerekek, és talán mindenki egy-két kivételtől azt hiszem, hiszen azt lehet mondani, hogy Imre nagy családos, táncolt és táncol, és azt lehet, büszkén elmondhatom, Imre nagyon büszke vagyok, és a gyerekek, fiakra is, meg a lányaira is. Lány egy van, ugye? Egy van, tehát ne beszéljünk többes számban, de hogy egyre jobbak. Tehát jobbak, mint a szülők, és azt hiszem, hogy Anikónak és Imrének is egy nagyon jó érzés, hogy el lehet mondani, hogy híres gyerekei vannak. Számunkra ez nagyon példaértékű, ami a Jásság Népi Együttesben zajlik már több évtizede. Azt kell a Fricska Együttesről tudni, hogy a Gödöllő Táncegyüttes egyik kiemelt csoportja, és szeretnénk mi is ilyen dolgokat véghez vinni, főként a gyermekoktatásban. Jó, magad egyébként oktatóként is vagy most itt jelen, hiszen egészen 6 éves kortól, 3 éves kortól képzeld a néptáncosokat, vagy a leendő néptáncosokat, és te tényleg elmondhatod magadról, hogy azt csinálod, amit szeretsz, az a munkád, amit szeretsz, és az a hobbid, amit szeretsz. Igen, ez nagyon, nagyon jó dolog minden nap így neki menni az úgymond szürke hétköznapoknak, mert nem szürkék ezek a hétköznapok, de ez egy nagyon nagy felelősséggel is jár. Én úgy gondolom, hogy ennek a kultúrának és magának a néptáncról beszélünk, nagyon nagy közösség
formáló ereje van, és ha valaki belekóstol ebbe az egészbe, és nem lesz néptáncos, én azt gondolom, hogy akkor is egy életre szóló élményt kaphat ettől a csoporttól, vagy hova csatlakozik, így van. Igen, ez nagyon fontos egyébként, ez az élmény része ennek a magyar néptáncnak és a népzenének. Ugye nekem nem volt választásom, mint ahogy említettük már, én beleszülettem ebbe az egészbe, és gyakorlatilag én minden nyáron ott voltam a Csángó Fesztiválon 10 éves korom óta, lehet, hogy előtte is, csak arra nem olyan minőségében emlékszem vissza, de ugye nagyon fontos, hogy nekem az életem sarkalatos pontjai ott történtek meg, barátnők, barátságok, nagyon sok minden tudok kapcsolni oda, és talán az ember igazán akkor bulizik jól, ha egy zenére, ha tudja valamilyen élményhez kötni. És nekünk ez azért nagyon fontos, hogy a magyar népzenét kicsit jobban megismertessük másokkal, és azért is csináltuk ezt a rekordot, hogy másoknak is legyen egy élménye ehhez kapcsolódóan a magyar néptánchoz, a magyar népzenéhez, amivel jó szívvel tudnak gondolni, hiszen ez nem csak ha szabad ilyen közhellyel élnem, ez nem csak a Fricska rekordja, ez Gödöllő város rekordja, és mi magyarok rekordja. Így van. Elárultuk már, hogy Ahmed ugye néptánc oktató, te magad egyetemi hallgató vagy, méghozzá, hát nem kis meglepetésemre közgazdász? Igen, én a Corvinus Egyetemen tanulok alkalmazott közgazdaságtan. Pláne sőt, igen. Igen, hát most ennek ugye van egy ilyen fricska ebben is, ugye, hogy én ugye 5 éves vagyok egy 3 éves képzésen. Na de köszönhető ezeknek a elképesztő rekordkísérleteknek, mondjuk ezt. Igen, ez ugye egy ilyen hozadéka annak, hogy az ember 2 dolgot csinál egyszerre, akkor valamelyik mindig ugye sérülni fog, tehát ez... Ottóról is hadd áruljuk el, hogy mint kuratóriumi elnök, azt már tudjuk, hogy a néptánc, a népzene szerelmese, de emellett ön orvos még hozzá, ha jól tudom, állatorvos. Így van, és el kell mondjam, hogy korábban nem volt kapcsolatom a népzenével. Tehát ön nem beleszületett? Én nem beleszülettem, tehát ez így érdekes, hogy van, aki beleszületve lesz úgymond szülői indítatásból szerelmese, van, akinek meg a véletlen úgy hozza. Nálunk a véletlen az volt, hogy amikor középső gyermekem, a fiúk közül a kisebb, első osztály után véletlenül találkoztam az akkori egyik gyermektánc együttesnek, a Barkóc együttes vezetőjével, név szerint Hortiné dr. Batú Edith volt, és kérdezte, hogy mit csinál a gyerek nyáron. A fiam karatézni akart menni, és azt mondja Edith, hogy küld el Nagyvisnyóra a tánctáborba. Mondom, jó. Hazamentem, mondtam a fiamnak, hogy öcsi, no karate, te tánctáborba mész. Hát ebből úgy gyakorlatilag, mint egy 6 éves gyerek és egy idősebb szülő összeveszés után az erősebb győzött. 1 hét múlva a gyerek úgy jött haza, hogy elfelejtette a karatét, és ő is, aztán később pedig ugye a kisebb gyermekem, a lányom, így már automatikusan ment szintén ugye a gyerekegyüttesbe. Én meg a gyerekekkel együtt a tánctáborokba, rendezvényekre, tehát így bele szerelmetesedtem, és a 2 gyermekem révén vagyok ma már, ők már nem táncolnak, én pedig mindennapi aktív kapcsolatban vagyok az együttessel, jelen pillanatban mint kuratóriumelnök, de ha nem leszek kuratóriumelnök, azt hiszem, hogy ez a kapcsolat akkor is már élet végéig szólok. Igen, ez fontos, hogy egy erős művészeti ágról beszélünk, amit ugye a Martin György Néptánc Szövetség, a Hagyományok Háza szervezésében rengeteg olyan program van, ahol az emberek magukba szívhatják ezeket az élményeket, a népzenét és a néptáncot. Legközelebb, ha már élményekről beszéltünk, hol fogtok fellépni, illetve hát beszéljünk azért természetesen a gödöllői táncegyüttesről is. Mi lesz a következő nagy fellépés? Tudtok-e már olyan dátumot mondani nekünk, ahol valakik most felcsillant a szemük, hogy hű, de megnézném ezt a 3 fiatal embert, mert hogy ugye a harmadik is ott szokott lenni veletek, csak most itt nem tudott részt venni. A következő nagyobb fellépésünk az november 22-én az a Művészetek Palotájában. Ez egy önálló, látható, vagy nem, ott közreműködő. A Talamba Ütő Együttes, 15 éves a Talamba Ütő Együttes. A Gödöllő Tánc Együttesről még annyit, hogy
Mindez a Rekord sem, a Fricska együttes sem és a Gödöllő Tánc együttes sem működhetnek Gödöllőváros önkormányzat támogatása nélkül, és ebben nagy szerepe van dr. Gémesi Györgynek, és a Művészetek Háza is. Ez a két szervezet olyan kulturális dolgokat generál Gödöllőn, hogy ennek mi nagyon szeretünk részesei lenni. És egyébként azt is, hogy ugye jövő héten, ahogy Ottó beszélt arról, hogy a szüleink rengeteget jártak ki Erdélybe hagyományőrző köztáncon, hogy anyanyelvi szinten tudjuk tanulni a táncot, úgy Ahmed meg tudta szervezni azt Gödöllővárosnak köszönhetően, hogy cigány táncosok eljöjjenek hozzánk. Marosvásárhelyi hagyományőrzők tartanak nálunk Gödöllőn. Továbbképzést. 19-től 21-ig egy ilyen továbbképzés. Mi lesz ott a Jásságban ott a következő nagy program? Én a következő évről beszélnék ki két dologról, két történésről, mind a kettő jubileumi történés. Ugye egyszer 45 éves lesz a Jásság Népi Együttes, tehát időpontot még nem tudok, de biztos lesz több rendezvény és nagy gála műsor ugye erre a 45 évre. A másik pedig ugye a város nyári nagy rendezvénye, az idén volt 24. Csángó Fesztivál, és ha ezzel egyet hozzáadunk, akkor nem nehéz kiszámolni, hogy jövőre 25 éves a Csángó Fesztivál. Akkor dupla jubileum lesz. Ez dupla jubileum lesz, úgyhogy, és én is hadd hozzam szóba, ha már ti szóba hoztátok ugye a ti városotokat, hogy mondjam azt, hogyha Imre nem költözik meg Anikó annak idején el Jászberényből, akkor ma csak Jászberényről beszélnénk, de hát Gödöllőnek is termett így babér, úgyhogy mindenkinek megvan a maga része. De Imrének ugye folyamatosan ott a kapcsolata, ő a Csángó Fesztiválnak ugye úgymond az örökös elnöke, tehát aktív munkát végez Jászberényben is. Hova is akartam kiukadni? A programokról, de akkor most már elárultam. Így van, és amit akartam még ezzel kapcsolatban mondani, hogy maga a fenntartó, tehát a közalapítvány alapítója Jászberény városa, és szerencsére mi is elmondhatjuk, hogy Jászberény város mindenkori vezetése érzi annak a súlyát, hogy ez az a kultúra, amit mindenképpen támogatni kell, és a mindenkori vezetés ezt a lehetőségéhez mérten megteszi, támogat, mellette pedig pályázunk úgymond agyba főbe, és így és ez a végszó, sajnos. Sajnálom. Nagyon szépen köszönöm megtisztelő jelenlétüket, nézőknek megtisztelő figyelmüket. Remélem, hogy műsorunk tetszett, jövő héten várjuk újra Önöket. Viszontlátásra!